Sajtóhírek szerint újabb karcsúsítási hullámot indított el a kormányzat az egészségügyben, ahogyan azt a híradóban is hallhatták, 8-10 ezer dolgozó elbocsátásával számolnak a döntéshozók. Mit tud az új koncepcióról a szakma, és mit jelenthet a másik deklarált fő irány, a magán- és közegészségügy teljes szétválasztása? Vendégeink Dénes Tamás, a Rezidens Szövetség elnöke, Komáromi Zoltán háziorvos és egészségpolitikus, és Lantos Gabriella, a Róbert Károly magánkórház igazgatója. Jó estét kívánok! Jó estét kívánok! Jó estét. A Népszabadság értesülése volt ez a bizonyos tömeges elbocsátás, azóta egyébként a kormány tájáról igyekeznek cáfolni, hogy nem is lesznek itt annyian. Önök mit gondolnak azokról a tervekről, amelyekről már beszélt Zombor államtitkár, és amelyek csak kiszivárogni látszanak? Ha kezdhetem, ezek a hírek csak prekoncepciók, tehát elbocsátásról a tudomásom szerint a kormányzat oldaláról nem volt szó. Az újságíró abból feltételezi ezt az 5-10 ezer számot, hogy bizonyos kórházak funkciót válthatnak, és ezért a dolgozók esetleg más kórházban kell folytassák a munkájukat, ezt nem fogják megtenni, hanem külföldre fognak vándorolni. Ez egy valós lehetőség, ezért a kormányzatnak mindent meg kell tenni azért, hogy a nővérek és az orvosok megfelelő bérezéssel rendelkezzenek, hogy megérje nekik egy 50 kilométerre átmenni egy másik kórházba, esetleg a megyei kórházba, mert az ő kisvárosukban funkciót váltott az osztály. Jelenleg ez a bérrendezés ez nem történt meg. Ahhoz, hogy ezt a változtatást végrehajtsák, ezt a karcsúsítást az egészségbe, ennek a bérrendezésnek végbe kell mennie. Komáromi Zoltán, mit gondol arról, ami egyáltalán tudható, hiszen nagyon sok a homályos pont? Éppen ezzel kezdtem volna, hogy nagyon sok a homályos pont, és hogyha egymás mellé rakjuk az államtitkár úrnak a nyilatkozatait és a vele készült interjúkat, akkor ebből se tudja még ahhoz értő és az abban érdekelt szakma sem kihámozni, hogy ténylegesen mit szeretnének csinálni. Sokkal észszerűbb lenne egy víziót végigvezetni, és utána ahhoz hozzárendelni a megfelelő eszközöket. Tehát, hogyha tudná a szakma, tudnák a betegek is egyébként, és az intézményekben dolgozó egészségügyi dolgozók, hogy milyen cél érdekében történnek ezek az intézkedések, akkor azt is ki lehetne számítani, hogy körülbelül milyen ütemezéssel, időben történnének ezek, és hogy milyen pénzek lesznek ehhez hozzárendelve. De dobálóznak kasszasöpréssel, kifizetnek 69 milliárdnyi egyébként felhalmozott adósságot, ennyi még soha nem volt, mert ennél sokkal kevesebb volt. Elindulnak a magánintézmények, a magánintézménynek a bejelentésekor megjelenik az államtitkár úr, és együtt fotózkodik a magánbefektetőkkel, közben egy nappal előtte elmondja, hogy az állami intézetekből ki fogják söpörni az ott egyébként extra pluszbevételt jelentő fizetős szolgáltatásokat. Ahova elment, amire gondol, az viszont egy új magánkórház, a legnagyobb lenne eddig Magyarországon, hogyha én jól tudom, ahol a teljes spektrumban gyógyítanának, de mindenféle állami részvétel nélkül. Természetesen csak az állam az úgy segíti ennek a magánkórháznak a létrejöttét, hogy nem igazából jól működteti az állami egészségügyet, olyan hosszú várólisták és olyan hosszú előjegyzési listák és olyan alapvető területeken vannak munkaerő szakember hiányok, hogy a betegek már most is rákényszerülnek arra, hogy bizonyos diagnosztikai és akár műtéti beavatkozásokat a magánszférába vegyék meg, ha meg tudják venni, de nagyon sokszor erejükön fölül is ott veszik meg. Vagy jellemzően magában az állami kórházban lehet pénzért ezt a diagnosztikai szolgáltatást. Igen, de az államtitkár úr pont két nappal azelőtt, a megjelenés előtt leszögezte, hogy az állami kórházokba beszüntetik ezeket a fizetős szolgáltatásokat. Ott állnak a műszerek, még néhol a szakember is ott van, nem kapnak finanszírozást, mert ez a teljesítményvolumen korlát úgy lefejezi a többlet teljesítményeket. A betegek ott vannak, mert ugye egyre betegebbek leszünk, és egyre több beteg van, akit el kellene látni, és innentől kezdve gyakorlatilag nem fog más út maradni, mint a magánszférába megvenni bizonyos szolgáltatásokat. Arról feledkezik el mindenki, hogy azt is szakorvosnak kell csinálni, szakdolgozónak kell csinálni, a műszert, az infrastruktúrát adhatja, a szervezeti hátteret adhatja egy nagyon profi magánkórház, de hogyha az igazán beindul, akkor honnan fognak ők szakembereket szerezni? A jól működő állami intézményekből, és ott lesz megint csak tovább fog nőni a szakember hiány. Hát illetve, ha 8000 embert elbocsátanak, akkor lenne honnan, de ugye ezt nem tudjuk. Az elbocsátást én úgy gondolom, és azt hiszem Dénes Tamás is itt adás előtt beszéltünk, hogy ennyi ember fog kényszerülni valamilyen munkahely vagy munkakörváltásra,
ami nem feltétlenül az állami intézetbe fog landolni, hanem lehetséges, hogy a magánszférába vagy külföldön. Tehát a 8-10 ezer nem effektíve fölmondanak ennyi embernek, hanem megpróbálják valahol máshol foglalkoztatni őket. Hát jelenleg is nővérszinten is több 10 000 munkaerőhiány van, orvosi szinten is 8-10 ezer orvos, szakorvos hiány van Magyarországon. Antos Gabriella egy magánkórházat vezet. De egy másikat. Igen, ezt akartam mondani. De önök is terjeszkednek, hogyha a híreknek hinni lehet. Hogyha figyelem Komáromi Zoltán szavait, akkor lehet, hogy azért, mert a változások iránya a magánintézményeknek kedvez? A magánintézmények egy olyan szint jelentenek az egészségügyi ellátásban, amelyet valós igények hívtak életre. Nem beszéltek önök még erről talán, de érdemes megfontolni azt, hogy felnőtt egy olyan generáció, körülbelül a 25 és 45 év közöttiek, akik az életük minden területén piaci szolgáltatásokhoz szoktak. Akkor, amikor egy bankba mennek, akkor, amikor a repülőtársaságot választják ki, akkor, amikor telefoncsomagot választanak maguknak, akkor mindig tudnak választani a piaci szereplők közül. Ez a fiatal generáció nem szeret visszamenni abba az állami ellátórendszerbe, ahol nem átláthatóak a viszonyok, ahogyan Komáromi Zoltán is mondta, ahol hálapénzt kell fizetni, ami ellen a rezidens szövetség is küzd. Szeretnének tiszta és átlátható viszonyokat. És ezt kapják meg a magánszolgáltatóknál, elsősorban azoknál a magánszolgáltatóknál, amelyek tiszta piaci viszonyok piaci körülmények között működnek. De nem csak a betegek szeretik ezeket az átlátható viszonyokat, hanem a fiatal orvosok is szeretik ugyanezeket az átlátható viszonyokat, hiszen ők is ugyanúgy szocializálódtak, ahogy a betegeik. És ezért, hogyha nem kapják meg, nem azt találják az állami ellátásba, sőt, még alulfizetettek is, akkor két választási lehetőségük van, és ők is a lábukkal szavaznak, vagy elmennek külföldre. Ezt sokan megtették, körülbelül 10 000 orvos hiányzik, ennyien mentek el az elmúlt 10 évben, vagy elmennek a magánszolgáltatóhoz, és ott tiszta és átlátható viszonyok között dolgozhatnak. Viszont akkor ezek szerint az, amire most az államtitkárság készül, vagyis hogy a magánszolgáltatásokat a kórházakból kiseprik, hogy megszüntetik, vagy felszámolják azt a szürke zónát, ami azt jelenti, hogy az állami állásban dolgozó orvos a magánbetegeit viszi be, és mondjuk az ottani laborvizsgálatokat végzi el, az önöknek kedvez, az azt jelenti, hogy akkor majd ezek a tiszta viszonyok érvényesülnek, jobban járnak azok, akik ott dolgozhatnak, és többen mennek majd oda, de hát csak azok, akik fizetni tudnak? Az az igazság, hogy már most is nagyon élesen ketté válik az egészségügy azokra, akik tudnak választani, és akik képesek választani, meg azokra, akik nem tudnak és nem képesek választani. Ez nem egy új helyzet lesz, csak ennek a helyzetnek a kittevése az asztallapra. Most el van kenve, és úgy van beállítva, minthogyha a járulékfizetésért minden járna. Járna az is, hogyha a bácsi úgy gondolja, akkor minden nap elmehessen vérnyomásmérésre, ez az orvosok között egyébként terjedő kis bómó, vannak bácsikák, akik minden nap ott ülnek és megméretik a vérnyomásukat. Róluk szólt volna a részben állítólag annak idején a vizitdíj. Például. Vannak olyanok, akik beteszik a nagypapát egy kicsit ápoltatni, mert éppen nem érnek rá saját maguk foglalkozni vele. Vagy szabad orvosválasztás van olyanoknak is, akik soha életükben még egyetlen forint járulékot sem fizettek. Tehát valójában átláthatatlan viszonyok vannak, és átláthatatlan ígéretek vannak. Ehhez képest van a szűkösség valójában. Ezt, hogyha az államtitkár úr képes szétválogatni, és ezt a szürke zónát kifehéríteni, akkor ez mindenkinek nagyon áldásos. Én szeretném megvédeni a kórházba dolgozó kollégáimnak a nagy részét, ugyanis amiről ön beszélt, az tényleg egy tisztázatlan szürke vagy fekete gazdaság, amikor gyakorlatilag valaki nem a magánszférában megveszi számla ellenében a szolgáltatást, hanem úgy akar előnyhöz jutni, hogy előreadott pénzzel, én nem is nevezném ezt hálapénznek, ezt megvesztegetési pénzzel, egy kórházi orvosnál veszi meg tulajdonképpen azt a szolgáltatást úgy, hogy egy arra rászorulót hátrébb szorít, és a kórházi orvos pedig gyakorlatilag zsebre teszi ezt a pénzt adózatlanul. Ezt azt hiszem az egészségben dolgozó egyetlen egy ember, aki tisztességesen gondolkodik, nem fogadja el. Itt arról van szó, hogy a fürdővízzel most egyben kidobják a gyereket is, tehát a kórházakban ott levő
nagyértékű képalkotó berendezések nem tudnak működni két vagy három műszakban, mert nem kap annyi finanszírozást a kórház, hogy annyi beteget megvizsgáljon vele. Nem tudják a műtőket üzemeltetni, mert nem kapnak annyi pénzt, illetve annyira alulfinanszírozott egy betegnek az ellátása, hogy idézőjelbetéve hónap végére elfogy arra hónapra szánt pénz, és emiatt nem tudnak betegeket megoperálni, és ha valaki egy ilyen szituációban jelentkezik, és azt mondja, hogy a CT, a mágneses rezonancia vizsgálat, vagy pedig akár egy műtétnek a taxatíve felsorolt díját befizeti a kórház pénztárába, akkor a kórház ezt a utat lemenedzseli, és kifizeti egyébként belőle a műtősnőt, a radiológust és a szakorvost, aki megoperálja. És most ez a lehetőség is úgy néz ki, hogy becsukódik, és ez viszont a kórházaknak a szakember megtartó képességét fogja gyengíteni jelentős becsukódik, mértékben. De úgy csukódik be, hogy ettől senki nem jut ingyen több ellátáshoz? Viszont akinek pénze van, ennek lehetősége volt arra, hogy egy állami kórházba csináltatta meg ezt a vizsgálatot vagy műtétet, vagy pedig jelentkezett egy magánintézménybe. Most már csak a magánintézménybe fog jelentkezni, de a betegek száma ettől nem lesz kevesebb. Tehát akiket most az állami kórházba ilyen feltételek mellett el tudtak látni, azok átmennek a magánszférába, és viszik magukkal az orvosukat, a műtősnőjüket és egyéb szakembereket is, mert ott a magánszférába is ezeket az eseteket megfelelő személyzettel kell ellátni. Mit gondol a fiatal szakemberek képviseletében? Én azt a korosztályt képviselem, amit Gabriella meg is említett, illetve Angliában is dolgozom. Tehát ami most kezd kialakulni Magyarországon, az közel az angol rendszerhez hasonlít, hiszen ott egy állami fenntartású, állami intézményrendszer van, és mellette sok kicsi magánkórház működik, és úgy látszik, hogy ebbe az irányba megy el a magyar egészségügy. Visszatérve az eredeti témára, a kapacitás szűkítéssel kapcsolatban, azt tudni kell, hogy például 2013-ban 70%-os volt az ágy kihasználtság Magyarországon, tehát nem hatékonyan használta fel az állami egészségügyi rendszer a rendelkezésre álló ágyakat, és el kell azt fogadni, és ki kell azt mondani, hogy bizonyos kórházak funkcióváltása, vagy akár megszüntetése az jogos lehet szakmai szempontból is, például Skóciában, amikor ilyen reformokat hajtottak végre, nagy volt a társadalmi ellenállás, ők csak annyit tettek, hogy kirakták a statisztikákat az asztalra, amit például a rezidens szövetség oly régóta kíván, hogy meglegyen az egészségügyben, hogy lássuk a beavatkozási statisztikákat. Miért? Egy központban a mortalitás, morbiditás, ergo, hogy hányan halnak meg, hány embernek lesz szövődménye, sokkal alacsonyabb, mint egy kisebb kórházban, ahol kevesebb műtétszámmal rendelkeznek. Tehát a szakmáknak a központosítása sok szakmai szerzet szerint is elfogadható, csak ezt az emberekkel meg kellene beszélni számukra, ezt el kellene magyarázni, és ne a politika kösse mindig gúzsba az egészség kormányzat kezét, hiszen azért van most kapkodás, ha ezt kapkodásnak hívhatjuk, mert ott van a fal előttünk, és gyorsan ki kell kerülni mindegy autóval. Láttuk már 1000 éve, hogy ez a fal következni fog az elmúlt 25 évben. A politika soha nem engedte, hogy az egészség kormányzat megtegye a megfelelő kanyarokat. El kell fogadni, hogy az egészségügy az azért van, hogy a betegek a megfelelő ellátást megkapják. Akár magán, akár állami egészségügyi rendszerünk van, a betegek fogják kifizetni az árát. Bemennek Gabrielék, az kifizetik egy az egyben a számlát, az állami egészségügyért kifizetik a járulékokat. Az a fontos, hogy az állam olyan struktúrát hozzon létre, ahol ezt a szűkös forrásokat, amit Gabriel elkezdett mondani, nincs végeláthatom a pénz a magyar államnak, hogy az egészséget fenntartsa, de azt hatékonyan akarja elosztani. Viszont ebben az új rendszerben, sőt már mostani rendszerben is, hogyha valaki magánintézményben megy, kétszer fizet. Önök ezt elfogadják? Hát nekünk ez végül is mindegy, a betegeink nem fogadják el. Nekem körülbelül minden héten megjelenik egy beteg az irodámban, és elmondja, hogy ő már 10 éve fizeti havi 25-50 ezer forintjával a járulékát, adjam össze, hogy ez mennyi, mennyit fizetett ő már be, és még ezt a műtétet sem tudta megcsináltatni, amit most nálunk csináltatott az állami kórházban, és ő ezt milyen méltánytalannak és igazságtalannak tartja. Úgyhogy én azt gondolom, hogy ha a betegek elég nagy része lesz kénytelen a magánegészségügyhöz fordulni, és olyan betegek is, akiknek az, hogy még egyszer ki kell fizetnie az ellátását, tehát többlet szolidaritást kell vállalnia, akár akarja, akár nem, és ez fájni fog nekik, hiszen ők már nem ahhoz a felső osztályhoz tartoznak, akit gyakran a magánszolgáltatók pacientúrájaként azonosítanak, hanem
esetleg az alsó középosztályhoz, mint ahogy a mi betegeink egy része is sokkal szerényebb körülmények között él, mint egy magánbetegről mások gondolnák. Szóval, hogyha sokan lesznek ilyen emberek, akkor ők előbb-utóbb meg fogják kérdezni, hogy akkor miért is fizetem én a TB-járulékomat, ha nem jutok hozzá az állami kórházban az ellátáshoz. Nagyon szépen köszönöm, hogy elmondták a véleményüket, fogjuk folytatni az egészségügy témáját. Önöknek köszönöm szépen a figyelmet ezen a héten is, tartsanak velünk jövő vasárnap, viszontlátásra!